Sárgán a szép Notre Dame, az ébredő párizsi életre kél, a zeng a Notre Dame, míg a nagy harang zúg, mint az orgán, a sok kis harang csengő vidám. A mennyben is hallják a harangok hangját, a zeng, a zeng a Notre Dame. Mély sötét éjszakán kisladik siklott a Notre Dame felé. Hallgattasd már el, elárulni! Vándorló cigányok hajóztak titkon a Notre Dame felé. Megérkeztünk Párizsba, ide a négyezüst! A vándorok csapdába estek, mert a parton egy zord férfi állt, kinek sötét volt szándéka, mint éj árnyék, ha állt. Trombó főbíró! A Notre Dame falát. Trolló bíró tűzzel, vassal üldözte a bűnt. Magdühében minden ember kárhozottnak tűnt. Hímolyod, megölt egy ártatlan nőt itt a Notre Dame elé. Maga kereste a bajt, meg akart szökni előle. Szánd meg a gyermeket, kíméld meg őt itt a Notre Dame elé. Tiszta a lelkiismerete. Hát csodáltasd a szolgáit s magad, de a vére a fejedre száll. Hogyha életét veszed, nem titokban teszed, mert lát, mert mindent lát a Notre Dame. Halló gőgje most az egyszer félelemmé vált. Hőszívét a rettegés, mint kés, úgy járta át. Mit vársz tőle? A gyermek a tiéd. Fogadd őt örökbe. Ilyen itt a falak közt, hol nem láthatja szem. Mondjuk a harangtoronyban. Ki tudja, mit hoz a jövő, az úr útjai kifürkészhetetlen. Felnevellek rút kis ördög, s egyszer azt hiszem, hasznod veszem. A gonosz Frolló gúny nevet adott a kis árva gyereknek. Egy nevet, amely azt jelenti felemás, Quasimodo. Hát fejtsd meg a rejtvényt, mit azóta zeng az ódon Notre Dame. Ki itt a szörnyetek, s ki itt a szent? Kérdve cseng-long, cseng-long, teng-long, cseng-long, zeng-long. Nem bánnék, soha mást nem kívánnék. Ó, vár rám a sok-sok nyüzsgő utca útestén, ott kint végre emberek közt élnék.
Én tudom, csak szabadságuk kincsen mennyit ér, bármelyikkel boldogan cserélni. Hogy egyszer, Istenem, egy órán többre nem is fájni, napsugár hatint szárnyak nélkül szállni, s a boldogságra kint, ó, végre rátalálni, s feledném a kint, és mind a bús magányt vállalnám. Madár repülne már az ég felé, s úgy érzem én, a lelkem már pokolban ég. Álmomban lehúr róla minden szép ruha, a Notre Dame-jába száll feléd ima. Mondd, ki lesz a bűnös, ki a követ dobja rá. Meg nekem, hadd érítsem meg szép hajad, Eszmeráldát. Szép, okolból jött bűnös, kit az ördög szült, lelkemből az Isten és a hit hova tűnt, honnét elázott testi vágy, hogy jött elém, vakító fény rontja szemem, s eltűnt a fény, mert ez a lány maga az eredendő bűn, kívánom őt, és ez a bűn most bűnöst szül. Csak egy cigány lány, csak egy semmi lény, kívánom őt most, ki megváltást ígér. Ó, Notre Dame, csak egyszer engedd meg nekem, feltöröm kertet kapuját, Eszmeráldát. Sötét és tengerkék, olyan végtelen, törékeny álomkép, de tátva este megrevesz, elönt a vágy, szivárvány szín köntösét megoldaná. Életlen, beszöknek egy más véletben.
Van egész mást akartam ezelőtt 10 évvel. Csak hogy szüljön bármivel elvárom félkézzel. Kellett egy évtized, hogy már tudjak ölni. Hogy ami meg fog ölni, az nem az ölni. Hanem egy kultúrázzal, aki gyorsabban sprinter, mint Betler. Ebből a jobbat ütünk minden. Összetölt minden. Megszegoltanak benn. Nagy kopott, mi akkor elcsaptad az arcomon? Melyik a rosszul, nem kell, hogy vissza? Nagy kicsit volna, hanem régebben, mert anyám megmond meg, neki szólt.